ütött, hogy elkezdődik a következő foglalkozás. Valószínűleg nem kell sokaknak bemutatni, de mégis megteszem. Károly Gergelyt, aki hogy is mondjam, Fazekasban végzett specmatos tanulmányokat, és utána ezzel felvértezve, hál' Istennek a Berzsenyibe jött tanítani. És az ifjúi lendülettel mindenfélét kipróbál és csinál mindig ilyen újdonságot, meg nem újdonságot, és most arra vállalkozott, hogy a geometria egyik szerintem gyöngyszemét, az inverziót bemutatja nekünk, hogy ő hogyan szokta csinálni, és akkor hallgassuk őt. Köszönöm szépen a kedves szavakat. Kicsit azért beszélek még pár szót arról, hogy mi lesz itt az előadáson, vagy mi nem lesz. Tényleg inkább az lenne a célja az egésznek, hogy az inverziót, nem tudom, emberközelibbé tegyük. Szerettem, hogyha a gyerekek is ezt megérzik, megtapasztalják, és most ezt szeretném leginkább bemutatni, hogy lehet ezt nem a legmatematikikusabb szemszögből megközelíteni, hanem úgy, hogy esetleg ők is kedvet kapjanak ahhoz, hogy aztán később rendesebben foglalkozzanak is vele. Még egy kis mese, amíg a késők megérkeznek. Az inverzió nekem a gimnáziumban nyilván emlékezetes pont volt, tehát én Raskolnikistól tanultam, és ő úgy tanította, hogy aztán mindent megtanultunk róla. Nem mondom, hogy mindenre emlékszem is abból, amit akkor tanultam, sőt biztos, hogy nem. De attól még egy ilyen kellemes eszköz volt, amit izgalmasan lehet használni. Volt egy osztálytársam, akinek konkrétan meg lehet mondani, hogy most már álljon le, mert az olyan feladatokhoz is inverziót akart használni, ami egyébként egy darab hasonlósággal lehet hozni, de ő akkor 3 egymás után inverzióval megoldotta, és nagyon büszkén mutatta. Úgyhogy igen, meg lehet mondani, hogy nem kell mindenre ezt használni, de örülünk, hogy tudjuk és tudjuk használni az inverziót. Aztán néhány évvel később, amikor szakdolgozatomhoz témát kerestem, igazából azt a tanácsot kaptam nálam okosabbaktól, hogy ne témát keressek, hanem témavezetőt, mert sokkal jobb úgy dolgozni, hogyha valaki a jól viccedik dolgozni, úgyhogy megkerestem Juhász Petit, aki elvállalta, hogy vezet a szakdolgozatírásomban, és beszélgettünk, hogy mi legyen a téma. Nem pontosan tudom, hogy jutottunk el az inverzióhoz. Ő javasolta, én javasoltam, ő se tudja. De hogy így előkerült közben, hogy na és akkor itt lehetne a Mormász-Keroni tételről. Jó, persze. Mi az a Mormász-Keroni tétel? Valaki mondja meg. Aztán lett belőle egy szakdolgozat, úgyhogy kicsit az is benne van ebben az előadásban, hogy arról meséljük. Akkor mi volt a fejemben, mit lehet előhozni az inverzióból középiskolában. Illetve majd beszélek arról, hogy ebből mi az, amit sikerült is megvalósítani, mert azóta tanítottam néhány osztályban inverziót, most már 10. tanévben vagyok túl. Volt szerencsém ezt kipróbálni. Amikor beadtuk a témabejelentő lapot a szakdolgozatkor, senki nem mondta, hogy ez egy rossz téma lenne, szemben a mesterképzésen levő szakdolgozat címemben, ami komplex számokról szólt, arra azt mondták, hogy ez nem középiskolai anyag, úgyhogy ilyet nem lehet. Mondtam, hogy de. Csak jó középiskolát kell hozzá választani. De szóval az inverzióra nem mondták ezt, hogy én ebből azt a messze menő következtetést mondom le, az inverzió már pedig középiskolai tananyag, nyilván mindenki számára. Azóta azért úgy látom, hogy ez nem teljesen így van, de a specmaton azt gondolom, hogy megkerülhetetlen, legalábbis érdemes tényleg foglalkozni vele. Most akkor, hogy a késők is nagyjából megjöttek, fölteszem azt a kérdést, a sztoriról maradtam, csak lehet, az úgyse érdekes. Fölteszem azt a kérdést, hogy ki az, aki tanít specmaton a jelenlevők közül? Sokan mondjuk. Ki az, aki tanít nem specmaton, és akkor lehet megtett. Ezt írom. A többség azért tanít legalább matematikát valahogy. Szóval szól azoknak is az előadás, akik nem specmaton tanítanak, de esetleg szakkör keretében vagy egy erősebb osztályban, csoportban kedvet kapnak ahhoz, hogy az inverziót legalább valamilyen szinten bemutassák. Nem fogok arról beszélni, hogy a Fazekasban hogy néz ki az inverzió tanítása,
mert a többi specimatos iskolában sem, a többi specimatos osztályban sem jutnak el a gyerekek szerintem arra a szintre, vagy nem lehet velük eljutni arra a szintre, hogy mindent megtanítsunk nekik az inverzióról. Tehát, hogy lesz, aki unatkozni fog, mert mindent tud arról, amit mondok, széle elnézést kérek. Nyitva van az aj. Na, de vágjunk is bele. A kérdés, hogy mivel tudjuk motiválni a gyerekeket, mi az, amivel az inverziót egyáltalán elő lehet írni, miért lesz szükségünk erre. Az egyik az, hogyha megismerkedünk rengeteg geometriai transformációval, egybevágósági, hasonlósági transformációk, esetleg ezen túl is valami affinitásunk bejön, és szeretnénk valami újat, valami olyan transformációt, tehát transformációkkal végében vagyunk, legyen valami új transformáció, ez az egyik megközelítés. A másik az, hogyha kifejezetten az a célom, hogy tényleg matematikáról beszéljünk, mélyebb matematikáról, és ezért megtanítom az inverziót, ez is egy működő út. Ha egy új transformációt szeretnék, akkor el lehet irányítani egy beszélgetést ebben az irányba, hogy tükrözés helyett, ahol egy egyenesre tükröztünk, most egy körrel szeretnénk tükrözni. Ezt így viszonylag hamar ki szokták találni, hogy egy ilyet szeretnék, körre való tükrözést, és aztán majd meglátjuk, hogy ebből milyen beszélgetés, hogy milyen dolgok kerekedhetnek. Ha pedig tényleg matematikai oldalról közelítenénk, akkor lehet direkt azt mondani, hogy itt az inverzió, ez a definíciója, és találjuk ki a tulajdonságait, ezzel kapcsolatos feladatokat, stb. Vagy majd mutatok erre példát, hogy lehet egy kicsit fordítva bevezetni. Úgy beszélek inverzióról, hogy még nem beszélek inverzióról, és akkor aztán, amikor már kicsit értik az egésznek a működését, akkor mondjuk tulajdonképpen ez itt egy új transformáció, amit inverziónak hívunk, és így tovább. Ezek közül én szerintem a körre való tükrözéssel indulva tanítottam már, és ezzel a fordított móddal is. Az, hogy direktben azt mondom, hogy itt az inverzió, azt nem próbáltam. Kicsit azért is, mert nem tartom szerencsésnek így effektíve elég adni. Másrészt meg azt gondolom, hogy ahhoz tényleg egy erősebb osztály kell, ahol ez csak egy eszköz, amivel aztán ki akarok futni valahova, és hogyha az idő nem engedi, akkor lehet így indítani, de mondom még egyszer, nem feltétlenül szerencsés. Megint egy kicsit mese arról, hogy én hogy tanítok, meg hogy szoktam új témaköröket bevezetni. Nálam sokszor előjön egy mese, mielőtt új témakört kezdenénk, és ez nem az ilyen matek példákból ismert törpék és boszorkányok és nem tudom micsodák, hanem előveszek valami konkrét mesét, egy írott mesét, amit akár ismernek is, magyar népmesék, rimmesék, volt már Szutyáját, meg sokféle mese, ami beviszem a könyvet, és akkor a képen mutatom nekik, kicsit érezik magukat az oldalban, ez nekik jó érzés, ezzel elmegy egy 5-10 perc, de nem baj, mert van mihez kapcsolódni, és olyan mesét szoktam választani, amit meg tudom kérdezni, hogy miért ezt a mesét választottam. És akkor mondanak jó dolgokat, meg kevésbé jókat is, nyilván úgy terem a beszélgetés, hogy a jók domináljanak, hogy mit tudom, mert ebben a mesében is meg kellett nézni, hogy hogyan választjuk a királyfiú, az a királylányt, és akkor itt kiválasztásról lesz szó, de a kombinatorikát mondom, hogy igen, vagy ismeretségek, és kivel találkozott az út vagy a próbatételek során, rajzoljuk már ezt föl, ha ez egy gráf, és így tovább. Na most az inverzióhoz, hát vannak ehhez is mesék, van mindenféle olyan mese, ahol egy tükör mást mutat, mint ami valójában, mert a boszorkány elátkozta a királylányt, hogy a tükörben ne a saját képét lássa, hanem egy csúf arc nézne vissza rá, és aztán ebből hosszabadítja fel a királyt is, stb. Szóval vannak ilyen mesék, de itt az inverziónál mégsem hoztam be. Egyrészt azért, mert amíg nem tudják, hogy mi az az inverzió, addig nem fogják kitálni, hogy na erről akarunk beszélni. Ugye szemben kombinatorikával, ahol még ha magát a szót nem is ismerik, de az, hogy egyáltalán mi a matematika, ami benne van, az így ki tud jönni. Másrészt meg nem lesz annyira erős a kapcsolódás utólag, tehát nincs olyan sok minden, amihez visszanyúljak, vagy amivel kapcsolatban a példákat tudom mondani.
egy kombinatorikánál tényleg előjön, hogy akkor annak a mesének a szereplőit hozom be újabb és újabb feladatoknál, és akkor ez nekik egy ilyen stabil biztonságot ad, hogy a témakörhöz van valami mélyebb kötődésük a mese által. Mielőtt, akkor most a körretükrözéssel kezdeném. Ez nekem egy kedvesebb bevezetés, már csak azért is, mert a gyerekeknek sokkal kézzelfogható. Tehát itt akkor megtapasztalnak valamit, hogy így tényleg el lehet indulni, ebből lesz valami, aztán majd meglátjuk, hogy mire jó. Előtte átismételjük a tengelyes tükrözést, hogyan definiáljuk. Van egy definíció, amivel a pontnak az egyenestől való távolságát használjuk. Mit kell csinálni, és már kétszer elment közben is. És ez is elsötétül, és visszajön, és akkor szóval semmi eredmény. Nem. Nyilván vagy nem kollégás. Nem tudom, hogy... Nem bírjazunk versenyt. Jó, csináld Gergő, aztán úgy. Aztán meglátjuk. Szóval valami a pontnak az egyenestől való távolságát használjuk, és akkor annak segítségére definiálok, vagy lehet egy kicsit vacakolni azzal, hogy magának a pontnak az egyenestől való távolságát is konkretizálom, az, hogy merőleges tárgyat, és a merőlegesnek a meccéspontját elnevezem T-nek, akkor a PT távolságot szeretném fölvenni a másik oldalra. Látszólag ez csak egy plusz macera, de itt majd kiderül, hogy a körre való tükrözésnél ez hogyan segít. Mert hogyha egyenes helyett egy kört szeretnék a tükrözés alapobjektumának tekinteni, akkor az első definíció szerint ugye a pontnak a körtől való távolsága az is egy meghatározható fogalom, ugye itt P pont, összekötünk a kör középpontjával, és akkor ezt a távolságot tekintem a körtől való távolság. Ugye a körnek a P-hez legközelebb eső pontjáról beszélünk. Most ha azt szeretném, hogy ezen az egyenesen keressek egy másik olyan pontot, ami nem egyezik meg P-ben, mert P nincs rajta a körön, és a távolsága a körtől ugyanannyi, mint a P-nek, akkor mondjuk ezt megtalálhatom itt, és mondhatom akkor azt, hogy ez P-vessző. Most az esetek többségében, a legtöbb P pontra, akkor ez nem más, mint egy középpontos tükrözés ezzel a középponttal. Tehát akkor ez a definíció nem ad újat igazából. Egyrészt, másrészt meg nem néztük meg, hogy minden pontra mi is történik. Ezzel szemben, hogyha azt mondom, hogy ettől a T ponttól való távolsága legyen ugyanannyi ezen az egyenesen, akkor itt már nem kell azzal foglalkoznom, hogy ennek a P-vessző pontnak a körtől való távolság egyébként ez, mert akkor a T-től való távolsága lehet ugyanannyi, és ez sokkal inkább hasonlít egy tükrözésre. Tehát ténylegesen egy tükörtengelyt hajlítani, arra a pontjára akarom tükrözni a P-t, ami a tükörtengelyen, vagy tükörkörön hozzá legközelebb esik. Nos, ez még mindig nem egy jó definíció, mert hogy a P-ből induló egyenesnek a körre két meccéspontja is van. Tehát még mindig nem egyértelmű, többféleképpen lehetne értelmezni a P-vesszőt. Hozzátesszük azt is, hogy a T legyen a PO egyenesnek a P-hez közelebb eső meccéspontja a körrel, akkor ez azt hiszem, hogy már egyértelmű lesz. És akkor ezzel kvázi az egyenesre való tükrözésnek a definícióját kicsit csiszolgatva átváltoztattuk egy körre való tükrözésre, ahol a tükrözés, mint tükrözés szó maradt meg, távolsággal egyezik. Kérdés, hogy aztán mit lehet ebből kihozni. Itt mondom még egyszer, tényleg csak az volt a motiváció, hogy valami új transzformációt létrehozzunk, és egyenes kicseréltük körre, és akkor kérdés, hogy mi lesz belőle.
Igen, itt hoztam néhány fájlt, ezek majd elérhetőek lesznek, fel fog kerülni a honlapra maga a prezentáció, onnan linkelve ezek megnyithatók, de itt annyiról van szó, hogy ez a T most nincsen elnevezve, de ahhoz képest látszik, hogy tényleg ez innentől számított távolság az, ami egyik, illetve másik irányba megegyezik. Lehet ezzel játszadozni. Szoktam is kérni a gyerekeket, hogy rajzoljanak a füzetbe egy kört, vegyenek fel egy pontot, nézzék meg, hogy hol lesz a tükör, vegyenek fel több pontot, lehet azt mondani, hogy vegyenek fel egy háromszöget, és próbálják meg azt tükrözni, ez már nehézkesebb, mert rögtön jön a gondolat, hogy hát három csúcsát tükrözöm, aztán majd azokat összekötöm, és akkor lesz, akinek így szöget itt a fejébe, hogy lehet, hogy nem is lehet ezeket csak úgy összekötni, akkor jön az, hogy vegyünk konkrétan egy szakaszt, és először nézzük meg azt, hogy annak minden pontjával mi történik. Az képességfüggő, meg motiváció függő, hogy most azt mondom, hogy álljatok neki ott a füzet, ott a ceruza közelítő rajzolással, vagy körzőle, vonalzóval, azt mondom, itt a GeoGebra, és akkor rajzoljunk. Tehát azért nem gondolom, hogy ez egy ördögtől való dolog, mert időt spórolunk vele, és cserébe ők meg nem veszítenek a lelkesedésből. Egy idő után eljutunk odáig, hogy egy egész egyenesnek a képét vizsgáljuk. Most ha az egyenes minden pontjára megcsináljuk a tükrözést, akkor kapunk egy ilyet. Vagy kaphatunk egy ilyet, attól függ, hogy mi az egyenes. Jó, de ha megnézzük, ezt a P-t mozgatom az egyenesen, szépen látszik, hogy ezen a hurkon halad. Igen, ez meg egy olyan dolog, hogy ha papíron kezdik el rajzolgatni, akkor az problémás, mert más egyenesből indulnak ki, más képet fognak kapni, nehéz róla egy egész csoport vagy főleg osztály előtt beszélni, hogy itt most mit is kellene látni. De ha előveszünk a GeoGebrát és azt mondom, hogy itt most nézzük ezt a tükörképet, ja, hogy csináltam, mértani helyként. Tehát, ugye ez az alakzat egy mértani helyként van definiálva, a P-veszőnek a mértani helye, amíg a P fut az egyenesen. És magát a körre való tükrözést még néhány lépésben meg lehet szerkeszteni. Szóval nézzük meg, hogy ez a kép, ez hogyan változik az egyenes helyzetétől függően. A hurok az lehet kisebb-nagyobb, attól függ, hogy mennyire vagyunk közel a körhöz, és akinek éles szeme van, az is látja, hogy azért nem hozom tovább, mert hogyha már az egyenes eléri azt a távolságot, hogy a körtől már sugárnyi távolságban van, akkor ugye a körhöz legközelebb eső pontjának a képe éppen a kör középpontja lesz, és ha tovább megyek, akkor megszűnik ez a hurok, amiatt, hogy az egyenes két felének a képe az már nem fogja metszeni egymást. Itt azért született metszés, ezt is érdemes megbeszélni a gyerekekkel, mert hogy két olyan pont is volt az egyenesen, aminek a képe az O. Hol vannak azok a pontok, amiknek a képe az O lesz? Ugye egy O közepű kétersugarú körön, úgyhogy amíg ez két pontban metszi az egyenest, addig az egyenes képe is kétszer fog áthaladni az O-n. A folytonosságot azt mondjuk, hogy ez megmarad, tehát ezt talán nem kell túlságosan magyarázni, és én nem szoktam belemenni, mert ahhoz, hogy precízen megcsináljuk, ahhoz nem elég az ő tudásuk, viszont látni, meg érezni, érzik annyira, hogy ezt elhiggyék. És akkor ugye további izgalmas történet, hogyha még közelebb megyek a kör középpontjához, akkor ez a hurok meddig tud nőni, illetve hogy mi történik azzal a két végtelenbe menő, nem tudom, résszel, nem hívom félegyenesnek, ami ott van. Illetve, hogyha még messzebb jövök, akkor mennyire tud ellaposodni ez a hurokból már kidombosodó vagy bölgyesedő rész. Hogyha nagyon messze megyek a körtől, akkor már úgy tűnik, mintha egy egyenes lenne ez a kép. Erre megint csak elvárom tőlük a bizonyítást, tehát hogy ez nem egy annyira bonyolult dolog. Nem kell hozzá határértékszámítás, hogy azt mondjuk, hogy az egyenesnek a nagyon messzi pontjait, hogyha tükrözni akarom a körre, akkor az olyan, mintha a körnek a csúnya lesz legszélső pontjára tükrözném. Megint csak előttük ezt nyilván
Kimondom én így is, hogy lássák, hogy miről beszélünk, és utána kimondom azt, hogy azzal a pontjával, amiből húzott érintő az egyenesen merőleges, tehát hogy ahhoz közelít nagyon, hogy arra a pontra tükrözünk, és akkor effektíve ez már egy középpontos tükrözéshez közelít a nagyon távoli pontokra, itt is, meg ott is. És akkor ez megint egy érdekes kérdés, hogy ugye nem ugyanarra a középpontra tükrözök középpontosan az egyenes egyik felén, meg másik felén, hanem közöttük van egy kéter távolság, hogy akkor most szét van csúszva a kapott képnek a két vége, vagy hogy van ez? Hát nem, hát pont ezt a szétcsúszást kompenzálja a nem távoli pontoknak a tükörképe, amiből ez a domb, vagy burok, vagy akármi lesz. Jó, ez egy játék, és ezt ők szeretik, és kaptak egy új transformációt, amiből látnak egy csomó mindent. Egy egyenes képével tényleg bizonyítani is lehet dolgokat, vagy legalábbis indokolni, miért van a burok, hogy van a másik két vége, a középponttól való távolságot lehet nézni, igen, az is érdekes, hogy ez amihez tart egyenes, az akkor milyen távolságra van, ugye ezt ugyanazzal bizonyítjuk, mint az előbb, hogy akkor az ótól való távolsága megegyezik, hiszen erre a két pontra tükröztünk középpontosan. Jó? Nem tudom, hogy ezzel kapcsolatban van-e kérdés. Bármikor lehet közbe kérdezni, azt szeretem, hogyha közben is állzik kérdés. Tessék! Mi az alapparancs, amivel kiírtad a körvét? Amivel ez az alakzat le. A mértani hely. Van egy ilyen. Ez a magyar menüben mértani hely, és akkor ehhez azt kell megadni, hogy melyik pontnak a mértani helyét keresem, ami mitől függ. És itt a P-vessző az, ami a P-ből lett megszerkesztve, most a szerkesztési lépések el vannak rejtve, de a P-ből lett megszerkesztve, és hogyha a P az úgy van definiálva, ez fontos, tehát hogy az úgy van definiálva, hogy az egyenesnek egy pontja, akkor a mértani hely mindazon pontokat föl fogja venni, amíg a P lehetséges helyzeteiben a P-vesszők. Természetesen jön a kérdés, hogy egy körnek a képe mi lesz, hogyha az egyenes képét megnéztük, és ott egy csomó mindent bizonyítottunk, akkor ez biztos, hogy körrel is meg fogjuk tudni tenni, mert a kör is egy ugyanolyan egyszerű alakzat, mint az egyenes. Majdnem. Itt a középső kör az, ami a tükör K-val jelölve, és akkor a körnek, amit tükrözni szeretnék, most egy koncentrikus kört választottam, körülbelül koncentrikus kört, nincs beállítva. Azon mozog a P pont, és ugyanúgy mértani helyen megszerkesztettem a képét. Hát, hogyha koncentrikus, akkor nyilván a képe is koncentrikus lesz, ezzel nincs mit magyarázni. Na most, ha elkezdem mozgatni, akkor már inkább tojás, meg félhold, meg esőcsepp, meg még esőcsepp, meg 8-as, és így tovább. És akkor, hogyha nagyon messzire mennék, akkor mi lesz? Akkor megint csak közelítünk a körhöz. Ugye az indoklás az ugyanaz, hogy akkor egy középpontos tükrözéshez közelítünk. Ugye nagyon távoli pontokkal ez mindig így van, nem csak az egyenes pontjaival. De nyilván itt is az érdekes, amikor közel vagyunk, hogy akkor ez úgy is lehet esőcsepp jellegű, hogyha a körtől eltávolságnál egy picit messzebb vagyunk, de úgy is, hogyha az eltávolságnál beljebb esik a kör. Tehát megint csak ugye kéter sugarú körnek a pontjai azok, amik az óba kerülnek, és akkor ehhez lehet viszonyítani, hogyha a teljes objektum azon kívül van, akkor ugye nem fogja tartalmazni az ót, hogyha belül van, akkor sem, de hogyha metszi ezt a kétersugarú koncentrikus kört, akkor meg át fog menni az ón, és nyilván csak két meccéspont van, már pedig körre két meccéspont lesz, akkor kétszer is ebből kapjuk ezeket a 8-as alakokat. Az, hogy a két oldalon miért hurok keletkezik, tehát hogy azok is miért folytonosak, meg lehet nézni, most ezt nem rajzoltam külön, de hogy a meccéspontok az óba kerülnek, és akkor közötte levő ív folytonosan kerül át valamiféle görbébe, ami már nem lesz ön átmetsző,
Na, tehát itt is egy csomó dolog van, amiről lehet, hogy érdemes velük beszélgetni, úgy is, hogy konkrétumokat nem nagyon fogunk megfogalmazni, vagy kevésbé, mint az egyenesnél. Itt ez még egy érdekes kérdés, hogyha a kör tartalmazza az ót, akkor mi van? Ugye az ó pontnak a képe az egyetlen, amit nem értelmezünk, mert hogy eleve az OP egyenes nem egyértelmű, de akkor ha tartalmazza a pont, tartalmazza a kör az O pontot, akkor ugye gyakorlatilag egy nyílt körívről beszélünk, aminek a kezdő és végpontja megegyezik. Abból egy olyan ívet fogok kapni, aminek a kezdő és végpontja a kör érintőjének az O-tól 2 távolságú pontjaiban van. Ez így érthető. Ugye itt most megint csak nem fogom kört pontosan úgy rakni, vagy nem tudom, lehetne külön szerkesztést csinálni rá, talán nem húzom ezzel az időt, mindegy. Szóval valahol itt lesz egy átmenet a kettő között. Itt most az O-tól R-re van a teljes kör, azért van meg mind a két része az ívnek, mert az O-hoz nagyon közel levő pontok adják ezt az ívet, és egyébként a körív nagyobbik része ezt az ívet, hogyha meg átbillenek, akkor ez az ív, ez nyilván maradt ott, de az a kisebbik íve a körnek, ami már az O-tól erre van, az meg itt fog egy hasonlóan majdnem 2 sugarú félkört. Majdnem 2 sugarú, majdnem félkört adni. Jó? Ez megint csak érdekesség. Sok mély matematikai bizonyítást nem viszek bele, de azért ennél kicsit többet játszadozunk, meg szeretném, hogy ők játszanak, szeretném, hogy azokat a felfedezéseket, amiket itt most elmondtam, azokat ők maguk megtegyék, és próbálják kézzel-lábbal indokolni. Tehát, hogy amit meg lehet magyarázni belőle, arra úgy jöjjenek rá, és ezek ki szoktak jönni. Praktikus, hogyha ezt házi feladatnak adom, vagy egy részét házi feladatnak adom, valamit megbeszélünk belőle órán, mert akkor tényleg senkit nem befolyásolnak a többiek gondolatai. Az más kérdés, hogy házi feladattal ki mennyire foglalkozik. Még specmaton sem mindig az jön nekik elő, hogyha volt matekból házi, akkor azt elő kell venni. Úgyhogy muszáj beszélni róla órán, akkor is, hogyha feladom. Akkor, hogy minden sincs kérdés, akkor visszatérnék a prezentációhoz. Tehát beszéljük meg a tapasztalatokat. Ugye mindenképp ez fontos azért szerintem, hogy mielőtt elhagyjuk ezt az egész körre való tükrözés történetet, legyen egy olyan lista a gyerekeknek, amiben látják, hogy mi mindent tudtunk megállapítani. Aztán a nagy tanulság, hogy ez tök jó, izgalmas, de hát úgy igazán semmi nem tud használni. Én pont emiatt szeretem, hogy egy olyan csináló ezt gyengébb képesség, vagy akár nem specmatos osztályokban is meg lehet mutatni, akkor is, hogyha nem megyünk vele tovább, csak hogy mint transformáció, lássanak valamit. Ne az legyen, hogy nekik a transformáció az egybevágóságot jelenti, hanem hogy a két szó kicsit el tudjon különülni. Ez egy nagyon jó példa arra, mert ez tényleg az izgalmas a legjobb szó szerintem a gyerekeknek. Úgyhogy ezt szoktam. És ezt akár önmagában, ha úgy van időben, és a transformációkhoz, vagy az egybevágósági transformációkhoz akarom kötni, akkor kicsiknél is lehet csinálni, akkor nyilván nem inverzióval folytatódik, de amikor előkerül később az inverzió, akkor meg vissza lehet rácsatolni. Tehát maga ez a körretükrözés akár előre 8-9-ben, vagy az inverzió előtt közvetlenül. Na, és akkor mi van, hogyha az inverzióról szeretnék beszélni? Ugye lehet azt mondani, hogy adott egy O közepű elsugarú kör, rajta kívül egy pont, keressük meg azt a P-vesszőt, amelyre ezek egyenesre esnek, és teljesül ez az összefüggés, adjunk szerkesztési eljárást. Mindjárt beszélek róla, hogy ez a feladat miben más, mint az inverziónak a definíciója, ezért mégis egy kicsi fricska legyen benne.
A másik az, hogy megadok egy szerkesztési eljárást, amivel egy P pontból kapok egy P veszőt, ugye lesz az ábra is következik ilyen. És megkérdezem, hogy itt az OP-szer OP vesző szorzatról tudunk-e mondani valamit. Fölrajzolják, nézik, és azért nem kell túl sokáig nézni, hogy észrevegyünk benne némi hasonlóságot. Itt van 3 darab derékszögű háromszög, az ember fölírja a megfelelő oldalarányokat, és kijön, hogy ez az OP-szer OP vesző egyenlő R négyzettel, bármely P pontból is indultam ki ezzel a szerkesztéssel. Ugye itt fontos, hogy ezt külső P pontra néztük, itt a feladatban is arról volt szó, hogy a körön kívül adott egy P pont, és az első megközelítésben is az volt, hogy adott egy P pont a körön kívül. Most akkor inverzióról lesz szó, azt nyilván belső pontra is szeretnénk majd értelmezni, tehát hogy azért van még egy lépés majd ahhoz, hogy ténylegesen inverzióról beszélünk, ez egy bemelegítő feladat. És amiért a direkt megközelítésnek szeretem ezt a példáját, ugye mondtam, hogy ez csak is jobb képességi osztályokban, vagy olyanokban, akikkel ezzel szeretnék haladni, olyan eladom föl. Most ott biztos, hogy van 1, 2, 5, aki már hallott az inverzióról, itt-ott. Olvasta, nem tudom, találkozott vele egy feladat megoldás során, és akkor kicsit utána nézett, és fel akar vágni, hogy hát ezt ő tudja. És akkor itt jól le lehet őket csapni, mert hogy nem az a P-vesző lesz, amit ő megtalál, hiszen ebben a feladatban, az első feladatban, itt még 2 megfelelő P-vesző is van. És aki tudja az inverziót, az erre nem gondol, mert azt mondja, ja, itt most az inverzióról van szó, kész, megcsináltam. Szeretem néha kicsit őket visszafogni, hogy na, gondolkozzál, itt volt egy feladat, tessék elolvasni, tessék megérteni, és tessék ezt megoldani. Mert aki meg nem ismerte az inverziót, az rendesen végig gondolja, és ki fog neki jönni, mint a 2 megfelelő P-vesző. Na, de csináljunk aztán előbb-utóbb belőle egy definíciót. Itt is kérdés, hogy akarjuk definiálni az inverziót. Én maradok a körnél és a kör középpontjától való távolságoknál. Tudom, hogy van, aki körről nem is beszél, csak egy lambda arányról, ami nálam az R négyzet, de nála lehet negatív is. És akkor végül is hívhatjuk inverziónak, sőt hívjuk inverziónak, de pont amiatt, hogy nem lesz ilyen kézzelfoghatóan megszerkeszthető, és többi, én erről nem is beszélek egyáltalán. Szóval azt mondom, hogy a mai diákoknak elég, hogyha ezt megértik és jól megcsinálják. Úgyhogy én a definíciót is ezt szerint írom föl. Ekkor tudjuk használni. Ja igen, és az, hogy a kör sugara az legyen egységnyi, azt az előző feladatban szándékosan R volt. Kicsit azért is, mert tényleg az még egy ismerkedés, ott legyen egy feladat, legyen egy adott konkrét kör, egy adott körnek a sugara lehet bármi, hát fölrajzoltam egy körnek akkora a sugara, amekkora, és amikor el szeretnék vonatkoztatni ettől, mert egy transformációt szeretnénk definiálni, akkor jöhet az, hogy tekintsünk egy egységsugarú kört, hívjuk egynek a kör sugarát, ebből aztán kicsit egyszerűbb lesz meg a számolás. Ugye meg kell beszélnünk, hogy az O-pontnak nincsen képe, tehát hogy ott ugye ez a szorzat sehogy nem lesz egy. Az más kérdés, hogy beszéljünk-e róla, hogy a végtelen távoli pont, mert végtelenszerű az lehet egy. Ez is függ attól, hogy volt-e már nekik ilyes jellegű számítás vagy sem. Ha nem volt, akkor ezt érzik-e, mennyire érzik, mennyire akarjuk, hogy érezzék, illetve hogy mennyire lesz rá szükségünk a továbbiakban. Tehát, ezt azt gondolom, hogy muszáj az adott osztályhoz igazítani. Van olyan csoport, akinél egyáltalán nem beszélek róla, hogy az O-képe végtelen távoli pontként hogy értelmezhető, azt mondja, hogy az O-pontnak nincsen képe, sőt tovább megyek, az lesz majd, amikor az egyenes képét nézzük, középponton átmenő egyenes képét nézzük, akkor azt mondom, hogy ez önmaga zárójel leszámítva a középpontot. És ennyi, és befejeztük, és nem beszélek arról, hogy
lehetne úgy definiálni az inverziót, hogy az O-pontképe ideális pont, és akkor ennek az egyenesnek minden pontját megkapjuk, stb. Szóval valamikor ezt teljesen kihagyom, mert egyszerűen nem érett hozzá eléggé az osztály, illetve talán nincs is rá szükségük, mert nem ez a lényeg az inverziónak. Az O-ponttal éppen mi történik, és akkor az egyenes képe az egyenes vagy kétfél egyenes, vagy nem is egyenes képe, hanem kétfél egyenes képe, kétfél egyenes, tehát nem feltétlenül kell ilyenekkel vacakolni. Kérdés, hogy jobb ez, mint az előbb megismert körre való tükrözés, vagy miben jobb? Gyűjtsünk tapasztalatokat. Itt megint jön a feladat, hogy hát itt volt egy szerkesztési eljárás is, amit vagy azt adtam meg, hogy itt a szerkesztés, vagy ki kellett találni, hogy mi a szerkesztés, de mindenképpen van egy eszköz a kezünkben, hogy akár körzővonalzóval, akár GeoGebrával, hogy lehet megszerkeszteni egy pontnak az így definiált inverse képét. Megbeszéljük, hogy ez fordítva is működik, tehát hogy a kör belső pontjaira is tudom értelmezni az inverziót, ha P pontképe P vesző, akkor P veszőképe P, és akkor ennek megfelelően a szerkesztés is végrehajtható. Szóval játszunk vele, megint csak játszunk vele, és akkor fog kiderülni, hogy miben más ez, mint a körre való tükrözés. Kiderül. Először GeoGebrát. Amikor szivatós kedvemben vagyok, akkor azt mondom, hogy tessék megcsinálni ezt a szerkesztést. Amikor nagyon fáradt vagyok, akkor azt mondom, hogy nézzétek csak, van itt egy olyan, hogy a transformációknál, hogy inverzió. Igen, a magyar könyvben ezt inverziónak is írják, tehát hogy aki már eleget nézte a GeoGebrát, az egyébként be szokta dobni, hogy de van egy inverzió, és akkor van, hogy előbb, hogy jó, igen, tudom, de szeretném, hogy egy kicsit megtapasztald, mert úgy jobban meg fogod érteni, és jobban elsajátítod, meg később lesz visszacsatolni, hogyha megcsinálod néhányszor ezt a szerkesztést, mert van is némi igazság. Egyébként így se lehet elégszer elmondani valamit ahhoz, hogy ténylegesen megtanulják. Hogyha tényleg saját maga gyakorolja, szerkeszti, akkor ez jobban meg fog maradni. Na és akkor hát kéne hozzá először is egy kör. Vegyünk fel egy pontot, és akkor invertáljuk. Mi lesz belőle? Az első megfigyelés, minél messzebb megyek, annál közelebb lesz a középponthoz. Először ponttal játszadozunk, külső pontból belső pont lesz, belső pontból külső, és akkor ezeket mind-mind megmagyarázzuk. Jó, hogy nekünk ezek nyilvánvaló állítások, de a gyerekeknek kell, hogy erre szálljunk időt, mert akkor fognak tudni aztán összetettebb ábrákat jól értelmezni és kezelni. És akkor, hogyha mindez megvan, akkor megbeszélhetjük, hogyha az egész egyenes, ami mentén az előbb mozgattam a C-t, az egész egyenes szeretném invertálni, hát megnézhetjük először így, hogy ez nem rögzítettem most. Hogy az egyenes pontjai tényleg az egyenesen maradnak, de eljátszhatjuk azt is, hogy az egész egyenest invertálom, és hát az, hogy nem rajzolta ki a GeoGebra, az azért van, mert kirajzolta, csak már volt, hogy valami nem látszik, de itt szépen el tudom beejteni az F egyenest, és akkor még mindig ott van az F vesző. Így. Hogy az F látszik, hogy ez ugyanaz. Igen, néha megijednek, hogy nem kaptam meg a képet. Ja, megkaptam, csak ez már akkor és nem látszik. Hogy miért lesz a középponton átmenő egyenes képe? Önmaga az egy mindenképpen tárgyalandó dolog, én azt gondolom. És akkor mondom, hogy a középponttal mi a helyzet, vagy belemegyek, vagy nem. Amit mindenképpen érdemes még erről megbeszélni, hogy vannak-e ennek az egyenesnek fix pontjai, tehát van olyan pont, ami önmagába megy át, akkor itt előjön, hogy egyáltalán síkon keressük meg az összes ilyen pontot, hogy kiderül, hogy az inverzió alapkörének a pontjai ezt teljesítik, ugye külső pontból belső, ez belsőből külső, tehát más nem, és akkor azt is szoktuk tisztázni, akár színessel lehet jelölni, hogy ebből a félegyenesből lesz ez a szakasz, ugye azért lett félegyenesből szakasz, hogy nyílt a vége, és fordítva, tehát ebből a szakaszból lesz ez a félegyenes.
és hasonlóan a másik oldal. Tehát nem úgy cserél helyet, mint ahogy egy tükrözésnél, nem úgy cserél helyet, mint ahogy egy körre való tükrözésnél akár. Tehát, hogy itt a viszonyok azok máshogy változnak. Ettől elsőre még azt mondom, hogy kellemetlenebbnek is tűnik az inverzió, mint az eddigiek. Lesz, aki azt mondja, hogy akkor ezt minek csinálják egyáltalán, de itt visszatjuk őket, hogy nincs még vége, lesz itt még egy-két finomság, úgy, mint körnek a képe, bocsánat, nem, egyenes képe, hogyha az egyenes nem megy át a kör középpontján. Mielőtt megrajzolom, megkérdezem, hogy tudunk-e róla bármit, tehát hogy fel tudod rajzolni néhány pontjának a képét, és akkor kijön, hogy hát a körrel való metszéspontok helyben maradnak, a belső pontok valahova kívülre kerülnek, a külső pontok valahova belülre. Ha volt szó a középpont és a végtelen távoli pont kapcsolatáról, akkor még az is előre, ha nem, akkor nem feltétlenül. De hogy valamiféle olyan görbét kapunk, ami ezt a két pontot összeköti kívül is, meg aztán majd belül is valahogy, ez kijön, mielőtt rajzolnánk. És hogy ez kör-e vagy sem, azt most a GeoGebra, hát mondjuk azt, hogy megerősíti, de hát azért ez nem bizonyítás, hogy itt van egy rajz, ami egyrészt körnek tűnik, másrészt ha megnézem az egyenletét, akkor az egy köregyenlet, de hát na, szerencsénk volt, vagy nem tudom, ilyenkor ezt szoktam mondani. Nem biztos, hogy ez kör lesz, jön majd a bizonyítás. És akkor a körnek a képe az kétségbe ez is kör lesz, miért is? Ez az, amihez már aztán végképp nem tudnak hozzákezdeni, mint feljesételen dolog lenne. És akkor itt azért megérzik, hogy lehet, hogy az inverzió mégis kicsit többet tud, kicsit jobban lehet használni, kicsit más lesz, mint a körre való tükrözés. Igen, szedjük össze, hogy mi mindent tapasztaltunk. Na és akkor a kérdés, hogy ezeket tudjuk-e bizonyítani. Én azt gondolom, hogy ez mindenképp fontos, mielőtt úgy igazán az inverzióval kapcsolatos feladatok előjönnének, amire használni akarom az inverziót, addigra szeretném tudni, hogy mi is ez az inverzió. Tehát ezt nem szabad átugrani, ezeknek a bizonyításán végig kell rágni magunkat. Van ehhez egy lemmaként használható állítás, hogyha P és Q nem esnek egy egyenesbe O-val, akkor az inverz képeikkel itt kapunk két hasonló háromszöget, sőt fordítva is rajzolhattam volna, az OPQ háromszög hasonló az OQ vesző P veszőhöz, ez is mindegy, melyiket vesztük, ugye a bizonyítás az ugyanaz, a megfelelő arányokat abból írjuk föl, hogy az inverzió miatt a két szorzat egymással megegyezik. És tudjuk, hogy az O-nál levő szög az egybevágó, és emiatt a két háromszög hasonló lesz. Ezt a hasonlóságot fogjuk többször felhasználni a bizonyításaink során. Itt nem. Ez később még előjöhet. Az, hogy az egyenes képe, egyenes, ha nem megy át a középponton, akkor a képe egy kör lesz. Azt így igazoljuk, hogy kijelölöm az O-ból az egyenesre bocsátott merőleges talpontját, azt veszem föl egyik pontnak, és az egyenes tetszőleges másik pontját P-nek, akkor azt fogom látni, hogy a T-vesszőre, ami a T-nek az inverz képe, meg a P-vesszőre teljesül, hogy az O-P-vessző, T-vessző is egy derékszögű háromszög. És mivel a T-vessző az egy fix pont, amit megkaptam, ebből bármelyik P-t venném az egyenesen, a P-vessző rajta kell, hogy legyen az T-vessző tálasz körén. És akkor ugye az, hogy minden pontot megkapok, ez a visszafelé, ez működik úgy, hogyha összekötöm az O pontot a tálaszkör bármely pontjával, az valahol el fogja metszeni az egyenest, és akkor annak a képe egy csapot lehet ez működik. A középponton átmenő egyenes, ez nem rajzoltam ábrát, de azt is megbeszéljük természetesen. Hogy
A középpontot nem tartalmazó körnek a képe miért lesz kör. Ugye ez a nehezebb falat, itt a képet nem rajzoltam meg, de megint csak egy speciális helyzetet veszünk alapul, mint hogy az előbb az egyenesre merőlegest állítottunk, és annak a talpontját rögzítettük, most a körre merőlegest állítunk, tehát a két kör középpontját összekötő egyenesnek vesszük a körre való középpontját, P-t és Q-t. Nézzük meg azoknak az inverse képét, P-vesző és Q-vesző, majd vegyünk egy tetszőleges R pontot a körön, és azt szeretném látni, hogy ennek hol van a képe. Ugye az R-ről tudom, hogy a P-R-Q szög az derívszög, hiszen a PQ egy átmérő, és azt fogjuk belátni, hogy a P-vesző, R-vesző, Q-vesző is derívszög, akkor a kép az a P-vesző, Q-veszőnek a táleszköre lesz. Ahhoz, hogy ezt belássuk, használjuk az előbbi lemmát, hasonló háromszöget keresünk. Egyrészt az OQ-vesző, R-vesző hasonló az OR-Q-hoz, itt akkor látszik két sárgával jelölt szög, nem tudom mennyire sárga az vesző. Másrészt, hogy az OP-vesző, R-vesző és az ORP háromszögek hasonlóak egymáshoz, úgyhogy az a két kék jelölt szög, azok is egyenlőek. És akkor a PR-Q szög, amivel tudom, hogy derékszög, az a sárgának és a kéknek a különbsége. Itt pedig a P-vesző, Q-vesző, R-vesző háromszögben, mivel a Q-veszőnél levő szög az a sárgának kiegészítő szöge, ezért az R-veszőnél és a P-veszőnél levő szög összege az a sárga, akkor az R-veszőnél megint csak derékszögnek kell lennie. Jó, úgyhogy ez egyetlen árva, és az előző lemma igazából elég ahhoz, hogy indokoljuk, hogy a pontok képe, a körpontjainak képe rajta lesz a P-vesző, Q-vesző táleszkörén, visszafelé meg ugyanígy. Na, és akkor innentől jön az izgalmas történet, hogy mi mindenre lehet használni az inverziót. Hát itt mindenkinek aztán a saját fantáziájára van bízva, hogy mit vesz elő belőle. Tehát ideig gondolom azt, hogy volt egy nem tudom, törzsanyag, hívjuk, ami az inverziónak tényleg nélkülözhetetlen alapjai, akár az általán körre való tükrözéses előzménnyel, akár a nélkül. Tehát, hogy maga az inverzió az micsoda, az így eddig elhangzott, és hogy ez mire jó. Ismert Apollonius szerkesztések olyan kört szerkeszteni, amely három adott alakzatot érint, amelyek bármelyike pont egyenes vagy kör. A 10 feladatból kíváncsi, hogy kinek hány olyan van, amit meg tud oldani inverzió nélkül. Vagy fordítva kérdezem, kinek hány olyan van, amit inverzióval tud a legkönnyebben megoldani? Nem tudom, kicsit azt is, hogy nézegessék a feladatokat, tényleg ezek elég ismert példák, van, ami ugye triviális belőle, 3 ponton átmenő kört, azt meg tudom szerkeszteni, 3 egyenes érintő kört is meg tudok szerkeszteni mind a 4-et. De hogy van ezek között, ami nem annyira nyilvánvaló, valami inverzió nélkül nem tudom, hogy megszerkeszthető, és én nem ismerek rá inverziótól különböző szerkesztés, ami nem azt jelenti, hogy nem lehet. De ezek között van 5, tehát a fele, amire én inverzióval ismerem nem tudom, nekem legkönnyebb megoldás, vagy hogy mondjam. Ami azt jelenti, hogy nincsen egy könnyebb esetleg inverzió, csak én nem ismerem. Nem tudom, hogy ezek közül szeretnétek-e megnézni valamit, most így konkrétan gyakorlatban, hogy jó, melyiket? Utolsó? Pont az utolsó. Jó, 3 adott kör. Zsófi azt mondja, hogy jó, amit mondasz. Jó, csak nem gondolom, mennyire bevonnom. Szóval, hogy ebből csinálnék egy pontot és 2 kört, úgyhogy a legkisebb sugarával csökkentem a másik. Így van. Ez a, nem tudom, hogy az a fogyasztás. Fogyasztás. Tehát, hogy itt az kis R sugár jelenjen meg, annyival lecsökkentem ennek is a sugarát,
meg ennek is a sugarát. Nem fontos az ábra, de elhisszük. És akkor szeretném, hogy egy olyan kört szerkesszek, ami átmegy ezen a ponton és érinti ezt és érinti ezt. Tegyük fel, hogy sikerült. Korábbi feladat. Szóval túl vagy. És akkor, hogyha ennek a körnek a középpontjából egy erre nagyobb sugarú kört rajzolok, vagy mit? Kisebbet, akkor az érinteni fogja mind a három kört. Úgyhogy az utolsó feladathoz nem is kellett inverzió. Visszavezettünk egy korábban megoldott problémára, amihez viszont kell inverzió. Úgyhogy akkor nézzük meg azt, mi van akkor, hogyha adott egy pont és két kör. Szeretnénk egy olyan kört szerkeszteni, ami érinti a két kört és átmegy ezen a ponton. Javaslat. Egyenes. Szerkesztjük egy olyan egyenest, ami tartalmazza ezt a pontot és érinti ezt a két kört. Jó lenne, de az egy elég speciális eredmény. Nem erre gondoltam. Csináljunk egy inverziót, és mindig az a kérdés, hogy mire invertálunk, tehát hogy erre a körre, vagy erre a körre. Invertáljunk körül a pont körül, mekkora sugárral, erről nem volt még szó, előjöhet itt, hogy ez teljesen mindegy, mert hogy különböző inverziók megfelelő hasonlósággal azt nem másról vihető. Szóval invertáljunk körül a pont körül, és akkor ebből a körből lesz egy kisebb kör, ebből a körből is lesz egy kisebb kör, mondjuk. Igen. És akkor ennek a két körnek van egy közös érintője, van egy olyan közös érintője, ami nem tartalmazza ezt a pontot, legalább egy. A 4 közös érintőben nem tartalmazhatja mind a 4 azt a pontot, ha megrajzolom ezt a közös érintőt, vagy megszerkeztem, ez már nem kell inverzió, akkor visszainvertálva az ábrát, ennek az egyenesnek a képe egy olyan kör lesz, ami átmegy a középponton, az inverzió középpontján, és érinteni fogja ezt, és érinteni fogja ezt. Miért? Olyan fontos tulajdonság, amit nem írtunk föl, vagy nem beszéltünk meg, hogy az inverzió érintés tartó, kétszer aláhúzzuk, bekezdőzzük pirossal, elég nyilvánvaló, de ki kell emelni. Tehát, hogy itt is ezt használjuk, hogyha ez az egyenes érinti ezt a kört, akkor a képeik érintkezőek lesznek. Akkor ennek a képeként megkapok egy olyan kört, ami érinti két piros körnek a képét, vagyis az eredeti köröket, és átmegy a középponton, hiszen ez egy középpontot nem tartalmazó egyenes volt, hanem az inverzió olyan kör lesz, ami átmegy a középponton. Jó, és akkor itt egyébként, ha csak úgy feladom nekik ezt a példát, hogy szerkesztek egy ilyen kört, elkezdenek foglalkozni mindenféle távolságokkal, hogy a középpont az ugyanakkor a távolság legyen innen, meg innen, meg innen, de hogy az a honnan, az teljesen megfoghatatlan, mert nem tudom, hol lesz az érintési pont a körön, tehát hogy ez nem egy körszerkesztési feladat. Inverzió nélkül azt mondom, hogy elég hamar beletörik a bicskájuk, hogy feladják, én feladnám, az biztos. Ha megismerik az inverziót, és még azt is elmondom, hogy itt most egy inverziót kellene használni ahhoz, hogy megoldható legyen ez a feladat, akkor azért megtalálják előbb-utóbb. Lehet, hogy először erre vagy erre a körre próbálnak invertálni is, sőt, szinte biztos, mert az egy kör, ami ott van az ábrán, de nem adják föl, mert van remény, mert azt mondják, hogy itt van egy eszköz, amit használok, lehet belőle csinálni valamit, aztán hát ha folytatódik. Kell őket vezetni, meg az ő lelkesedés reakcióitól függ, hogy most ezek közül hányat beszélünk meg, mindegyikre szeretnénk tiszta választ adni, hogy lássák, hogy az összes megszerkeszthető, és igen, a feléhez tulajdonképpen kellett inverzió, vagy azt mondom, hogy itt egy példa, a többi házi feladat, és egyetek majd kérek a dolgozatban. Aki megcsinálta a házi feladatot, meg tudja, hogy dolga lesz. Akinek nem azt reménykedik benne, hogy ott helyben kitalálja. Mehetek-e tovább? Jó, egy-két további alkalmazásról szeretnék még beszélni, aztán jöhetnek majd kérdések. Ugye az egyik, amit az egésznek az elején is említettem, Mord-Mascheroni tétel, ami kimondja, hogy minden, ami megszerkeszthető körzővel és vonalzóval, az megszerkeszthető csak körzővel is.
azért többnyire, amikor még ha specmaton is, de ezt mondom a gyerekeknek, akkor hülyének néznek. Mi az, hogy ő jelentkezik, ő biztos tud valamit megszerkeszteni körző, és van az valamit, én nem tudok csak körzővel. Mondja, hát az egyenes. Ugye, ott vonalzó, meghúztam, csak körzővel nem fogok egyenes húzni. Úgyhogy tisztázni kell, hogy mit hívunk egyenesnek, vagy mit hívunk szerkesztésnek. Az egyenes az 2 pontja definiálja, hogyha 2 pontot ismerek, akkor azt mondom, hogy az általa meghatározott egyenes az meg van szerkesztve, mert ott van 2 pontja, úgyhogy az definiálta az egyenest. És akkor itt végigvesszük, hogy miket hívunk szerkesztési lépéseknek. Ebben most nem akarok nagyon belemenni. Ugye kis történet, csak ha már itt szóba került, Georg Mohr volt, aki egy dán matematikus 1672-ben állította és bizonyította ezt először egy utóbb elfeledett könyvben, amit 1928-ban találtak meg, úgyhogy tőle ezek szerint teljesen függetlenül született Mascheroninak ez az elmélete 1797-ben, de végül is így a kettőikre való tekintettel közös elnevezést kapott ez a tétel. Most van erre, sőt, hát ugye az ő bizonyításuk az nem használt inverziót. Egészen be lehet látni minden egyes szerkesztési lépésről, hogy lehet kiváltani csak körzővel. Mi kell ahhoz, hogy egy szerkesztést megcsinálják? Kell tudnunk 2 egyenes meccéspontját szerkeszteni, vagy kör és egyenes meccéspontját, mert ilyenekből épül föl egy merőleges szerkesztés, egy négyzetszerkesztés, stb. Mindent le lehet bontani ilyen elemi lépésekre, és ha minden egyes lépést ki tudok váltani egy csak körzős szerkesztéssel, akkor mindent ki tudok váltani. Hogy 2 egyenes meccéspontját hogy szerkeztem meg csak körzővel, meg lehet ezt inverzió nélkül is, ugye ilyen bizonyítást adtak, de van ennek a tételnek olyan bizonyítása is, ami inverziót használ bizonyos lépések kiváltására. Ez egy lehetőség, hogy milyen irányba mehetünk tovább az inverzióból, hogyha alkalmazni szeretnénk, akkor azért ez egy hosszabb falat, tehát itt sem fogok most erről sokat beszélni. Szóval, ha a Mohr-Mascheroni tételt meg akarom tanítani a gyerekeknek az inverzió kapcsán, akkor rámegyek tanulra arra, hogy összeszedjük, hogy mik a szerkesztési lépések, milyen szerkesztési lépésekből tevődik össze egy négyzet megszerkesztése. Egyáltalán hány lépés, vagy egy háromszög körének, az hány lépés? És akkor teljesen meglepő eredmények születnek, hogy igen, egy körzőzés, egy lépés, egy vonalazó, egy lépés, hogy akkor az mennyi. Mert ő csak azt mondja, meg a Gerber is azt mondja, hogy szerkesztünk merőlegesét. Megszerkesztem a felező merőlegesét, ez egy lépés. Hát az nem egy lépés. És praktikusan, amikor csak körzővel szerkeztek, akkor sokkal több lépés lesz. Tehát, hogy ez a tétel ez nem arra van, hogy majd mennyivel egyszerűbb életünk lesz, hanem arra, hogy ha véletlenül elveszítenénk a vonalzónkat, akkor is meg tudjunk maradni a szakmában. Igen. Még 2 feladatot hoztam, aminek nézhetünk bizonyítását is. Ez egy szép tétel szerintem. De arról van szó, hogy egy körön felveszek 4 pontot, az egyiket nevezzük P-nek, és akkor a másik 3-mal való táleszkörét megszerkesztjük, akkor ezeknek a köröknek a további meccéspontjai, kivastagítva, azok állítólag egy egyenesre esnek. Hát bármilyen 4 pont esetében. Szépnek szép, ezt látja mindenki, talán meglepő is, hogy egy ennyire, nem tudom, általános dologból egy ennyire egyszerű kerekedik. Aki nem hiszi, járni utána, ugye GeoGebrával meg szoktam ezt rajzolni nekik, hogy lássák, hogy ez tényleg így van, nem csak egy speciális helyzetet sikerült most így kihoznom, hanem kicsit mozgatjuk, és akkor be van húzva az egyenes, és tényleg mindig ráesik az a 3 pont, mindig egy egyenesre esnek, és akkor nagyjából elhiszik, hogy megvan a sejtés, hogy ez igaz, akkor nekiállunk a bizonyításnak.
Azért ilyen mélységű feladatoknál én már kimondom az állítást. Tehát, hogy itt nem tudok odáig visszamenni, hogy van egy körön 4 pont, szerkesszük meg ezeket az átlévő köröket, és figyelj meg valamit. Mert még ha ez itt látszik, hogy kivasagított pontokkal főleg, de hogy nem, ez neki sok, vagy hamarabb elvesztik a motivációt, mert nem látják, hogy mit kéne csinálni, akkor nem akarják megcsinálni. Nekem ez a tapasztalatom, nincs Petfoton is. De ha kimondjuk, hogy ez az állítás, akkor ezt talán tartják annyira szépnek, hogy érdemes vele foglalkozni, és hát a bizonyításához természetesen inverziót használunk. Próbáltam nem teleszórni túl sok betűvel az ábrát, majd magyarázok hozzá. De mi történik? Egy P közepű inverziót alkalmazunk. Most az inverzió alapkörét is megrajzoltam kékkel. Ez itt. Már csak azért is, mert ha olyan alapkört veszek, ami az előző 3 kör mindig metszi, akkor a körök inverz képe sokkal könnyebben megrajzolható. Ugye? Hiszen a 2 kör metszés pontja az helyben marad, és egyébként tudom, hogy egyenes lesz belőle, tehát akkor azon a 2 ponton átmenő egyenes kell meghúzni. Ezek vannak itt. Ez a 3 egyenes tehát az AP, BP és CP átmenő köröknek az inverz képe. Jó, adok időt arra, hogy megértsük az ábrát, a gyerekeknek is mindig ezzel van baja. Ott azért szeretem azt, hogy előttük rajzolom, most itt erre nem lett volna, nem tudom, kapacitásom, kedvem. De hogy kell nekik az, hogy velük együtt csináljam, mert akkor van esélyük arra, hogy még követni tudjanak. Szóval itt van ez a 3 egyenes, ami a körök inverz képe. Még amit megrajzoljuk, az magának az ABC pontnak az inverz képe, amikkel kapcsolatosan mit tudunk. Ugye, mivel a BP egy átmérő, például a BP egy átmérő, ezért a BP átmérőjű kör inverz képére merőleges lesz a BP szakasz, és ugyanúgy a B vesző P szakasz is. Jó? Ez egy nagyon fontos megállapítás, ugyanígy az AA vesző P nyilván egy egyenesre esik, hiszen az A képe A vesző és P az inverzió középpontja, hogy ez merőleges magára az AP átmérőjű körnek az inverzére. És a CC vesző P egyenes is merőleges a CP átmérőjű körnek az inverz képére. Gyerekeknek valószínűleg ez kicsit lassabb, hogy egyáltalán a körnek a képe azért lesz egyenes, mert mindegyik átment az inverzió középpontján, és akkor milyen viszonyban van az inverzió középpontjához a C pont, akkor ehhez az egyeneshez a C vesző. De ezt szépen vele tudják látni. Az A vesző, B vesző, C veszővel kapcsolatban is ilyen megállapításokat tehetünk, hogy az A vesző P merőleges arra az egyenesre, B vesző P arra és a C vesző P erre az egyenesre. Másik fontos megállapítás, ami megint csak hát látszik az ágán, de nem tudom, előbb-utóbb észreveszik, akkor is, hogy csak ennyi van megszerkesztve belőle, hogy az A vesző, B vesző, C vesző pontok azok kollineárisak. Ugye ez megint csak nem véletlen, sőt nagyon könnyen igazolható, hiszen mit csináltunk? Egy inverziót hajtottunk végre P középponttal, úgy, hogy volt egy K körünk, ami rajta volt az ABC pont is. Ha nézni annak a körnek az inverz képét, az egy egyenes lesz, ami tartalmazza az A veszőt, B veszőt és C veszőt is, tehát ez igazából trivialitás. És akkor most jön az érdekes része, kérdés, hogy tanultak-e a Simpson egyenesről, vagy sem. Vagy ha tanultak, akkor emlékeznek-e rá, vagy sem. Ez megint csak olyan, hogy ha tudom, hogy úgyse tudják, de szeretném ezt a példát megcsinálni velük, akkor 1-2 órával előtte elővesszük. Vagy ha nagyon, nem tudom, csak én akarom elvezni a tanítást, és mindegy, hogy nekik mivel jár belőle, akkor előhozom ezt a példát, és elmondom hozzá a Simpson egyenest, és akkor tartok egy ilyen órát, ami nekem felemelő, és lesz a 18-ból 2 gyerek, aki azt mondja, hogy hú, talán ez jó volt. És akkor annak a 2-nek örülök. Nem mindig éri meg, tehát nem mindig éri meg, hogy szemben a másik 16 az követni se tudta, mert sose hallott a Simpson egyenesről, most se tanulta meg, hogy mi az, mert nem volt hozzá feladat, stb. Úgyhogy ezért ezzel óvatosan kell bánni.
ezért is jó nekem, hogy a versenyben vagyok, és nem a fazikasban, mert ott lehet, hogy több ilyet csinálnék, így meg visszafogom magam, mert ott azért nincsenek olyan képességű gyerekek, hogy nem annyi és nem úgy. Szóval ezt a sárga háromszöget kell vizsgálnunk. Ugye mi alkotja ennek a háromszögnek a csúcsait? Hát itt az egyenesek meccés pontjairól van szó, és az egyenesek a körök inverz képei voltak, mivel az inverziós meccés pont tartó, hogy mondjuk ezért az eredeti körök második meccés pontjai, tehát amikor beszéltünk, ezek a vastag pöttyök, azoknak az inverz képei lesznek a háromszög csúcsai, a háromszögnek a három csúcsa. Jó, és hogyha nézem ezt a sárga háromszöget, azt látom rajta, hogy a P pontból merőlegest állítva az oldalakra, vagy oldalegyenesekre, éppen az A-vessző, B-vessző, C-vessző pontokat kapom. Nem, az ABC. Mi? A-vessző, B-vessző, C-vessző pontokat kapom. Amíg egy egyenesre esnek. És akkor ez a háromszögnek Simpson egyenese. És akkor, hogyha ezt visszainvertálom, mit csinálod? A P rajta van. Igen, és akkor a P az rajta van a háromszög körülírt körén, igen, ez az állítás, amit Simpson egyeneshez kapcsolódik. Tehát akkor a P rajta van a háromszög körülírt körén. És akkor visszainvertálom a háromszög körülírt körét, ami ugye tartalmazza a háromszög három csúcsát, meg a P-t is. Mivel a P körül invertálok, ezért ennek a körnek a képe egy egyenes lesz, és rajta lesz a három csúcsnak az inverz képe, ami ugye az eredeti három meccés pont volt, amiről azt akartam látni, hogy egy egyenesen vannak. Igen. Tehát én is be tudok bonyolódni, meg szoktam is, meg szeretek is, mert akkor látom a gyerekeknek, ki az, aki figyel, ki az, aki tud segíteni, meg szeretem, hogyha érzik rajtam, hogy én is emberből vagyok. Ehhez a tételhez, vagy megoldáshoz kapcsolódóan van egy kérdés. Csak egy ötlet. Ez nekem tökre tetszik, az amiben az történt, hogy valaki fogta, lehet, hogy az is történt, valaki fogta a Simpson tételnek az ábrát, és azt invertálta. Ez egy tök jó lehet. Én nem tudok ilyen másról, hogy milyen tétel az, aminél, hogyha így invertálna az ábrát, akkor valami érdekes állítást kapott, ami nagyon nem látszik belőle, hogy mi volt az eredeti. És ha lenne több időn, mert évközben a tanítás mellett, akkor igen, tök jó lenni ilyeneket gondolkozni. Ezt felejtettem el. Én ilyenkor kérjük meg a gyerekeket. Lehet, de ez egy-kettő, akkor biztos lesz majd. Fazekas. Biztos, hogy évek alatt megyünk. Fazekasban lesz. Nem, máshol tényleg házi feladatnak adok egy ilyet, nem veszik elő. Mert még ha olyat adok, ami számolt végig ezt, akkor arra hoz valahogy egy eredmény. De az, hogy gondolkozzál rajta, hogy ebből mi lehet, az ilyen típusú kérdésekkel inkább azt csinálják, hogy na, majd megvárom, hogy a tanár mit mond a következő órán, mi lehet. És a jobb képességük is, azok is, akiket elég érdekel a matematika, egyszerűen nem szánnak rá időt. Én ezt látom a saját környezetemben, nem szánnak rá időt, hogy gondolkozzanak. Sajnos. De köszönöm az ötletet majd. Ha a gyerekek nem is telezni, én foglalkozom vele. Utolsó pont, a záródási tételnek egy formája, vagy egy átformazása. Hogyha adott egy ABC háromszög, aminek nem tudom, ez nem csinálom. Aminek körülírt köre, beírt köre meg van rajzolva, és akkor a körülírt kör egy pontjából indulva érintőket húzok a beírt körhöz.
körbeírek. Nagyjából ezt mondja a tétel. Abban a megfogalmazásban, hogy ennek a két érintőnek a körülírt körrel vagy további metszéspontjait összekötő szakasz és érinti a beírt kört. Ugye? Igen, így van megfogalmazva. Na és ugye ez a gyakorlatilag annak egy letisztított verziója, záródási tétel, szerint nevéhez fűződik, az valahogy úgy szól, hogy ha az egyik a külső kör egy pontjából indulva a belső köröz érintőket húzok sorban mindig az előző pontból, és visszaérek n lépésben, akkor bármelyik pontból indulva n lépésben fogok visszaérni. Ez is egy tök meglepő eredmény, és nagyon szép, nem tartozik már itt szorosan az inverzió témaköréhez, még nem tartozik egyáltalán szerintem a Berzsénál specifikussághoz sem, azokasban lehet. Ideig én nem szoktam tudni elmenni, vagy nem is próbálok, nem is nem akarok. De ugye ez a konkrét esete, hogyha itt 3 lépésből érek vissza, vagyis egy háromszögről van szó, vagyis ez egy háromszögnek a beírt köre és a körülírt köre, ugye, tehát így lecsupaszítva ezeket a fogalmakat tudjuk el használni, akkor a körülírt kör bármelyik pontjából indulva ugyanúgy 3 lépésből fogok visszaérni, vagyis záródik ez a vonal, tehát hogy második vonzásban két érintőnek a második metszéspontjai összekötő szakasz szintén érinti a beírt kört. És akkor ezzel megint lehet elkezdenek szögeket fölírni, hogy jó, tudom én milyen, nem tudom, mit kezdenek el igazából. Kerületi szögekkel bajlódni, vagy megpróbálnak valami összefüggést keresni a piros meg a két háromszög között, és akkor vagy találnak, vagy nem. Ha az inverzió kapcsán jön elő ez a feladat, akkor azért meg fognak próbálni invertálni, és nagyjából két lehetőség kerül elő, vagy a körülírt körre, vagy a beírt körre akarunk invertálni. Itt most a beírt körre fogunk. Ha a beírt körre invertálom az ábrát, akkor ugye világos, hogy ezekből az oldalegyenesekből olyan körök lesznek, amelyek meghosszabbítom. Olyan körök lesznek, amelyek átmennek a beírt kör középpontján, és érintik belülről ezt a kört. Most legyen ennek a körnek a sugara egységnyi. Jó? Hogy azt jelenti, hogy a beírt kör sugara két egység. Ugyanígy itt is kapok egy egységnyi sugarú kört, és itt is kapok majd egy egység sugarú kört az érintési pontokkal. Van ennek 3 középpontja is. Most mi van még az ábrán? Hát egyrészt volt ezeknek az egyeneseknek metszéspontja, az is invertálódott. Hát nyilván lett a két körnek a középponton kívül egy másik metszéspontja is. Másik két körnek, harmadik két körnek is. Mit tudunk erről a 3 pontról? Érdekesség, hogy ennek a körülírt köre is egységsugarú. Ez nem triviális. Ez megint nem tesz Simpson egyenes, hogy vagy volt előtte és akkor tudni fogják, vagy ha nem, akkor itt most erről egy kicsit kell beszélni. De mindjárt, hogyha ez a 3 pont szintén egy egységsugarú kört határoz meg, kell ez. Az biztos, hogy meg is rajzolom az ő körülírt körüket. Mert hogy ez minek a képe? Ez pedig a háromszög körülírt körnek a képe, hiszen a körülírt kör tartalmazta ezeket a csúcsokat, a körülírt körnek a képe az inverzió során egy kör lesz, aminek már ismerem 3 pontját, tehát akkor ennek a 3 pontnak a körülírt köre lesz a körülírt kör inverz képe. Jó? És akkor most, kinagyítva az ábrát, van 3 darab egységsugarú köröm, valamilyen elrendezésben. Van egy negyedik, amiről azt állítom, bocsánat,
szintén egységsugarú. És akkor nézzük az állítást. Én ezen a körön vettem föl egy pontot, hát ha az inverse képét nézem, és ebből, vagy ezen keresztül, rossz az egész árban, szóljatok. Csak szervez, hogyha egy ponton ugye. Nagyon arra figyeltem, hogy ne legyen szimmetrikus. Szóval veszek ezen a körön egy pontot, ugye, ami ennek az inverse képe rákerült erre a két körre, és akkor ugye a belőle induló szakasz, vagy hát ennek az egész egyenese, az megint csak egy olyan kör lesz, ami egységsugarú, és átmegy ezen a ponton. Igaz? Tehát ugyanúgy, hogy a háromszög oldalaira is ez teljesült, ebből is, meg ebből is biztosan ilyen kört kapok. Most berajzolni. Így. Meg így. Jó, és akkor látszik, hogy ez lesz az x-hez meg az y pont. És azt szeretném bizonyítani, hogy ennek az egyenesnek a képe az érinti az inverzió alapkörét, mert ugye ez az egyenes érinti az inverzió alapkörét, tehát a képe is érinti az inverzió alapkörét. A képe az egy egyenes lesz, kör lesz. A képe az egy kör lesz, ami átmegy az inverzió középpontján, és átmegy ezen a ponton is, meg ezen a ponton is. Tehát itt ez a kör ez gyakorlatilag adott. Azt nem tudom, hogy a sugara mekkora. Ha igaz lenne, hogy ez is egységnyi sugarú, akkor kész lennék, mert akkor az biztos, hogy érinteni az inverzió alapkörét. Ugye, tekintve, hogy az inverzió alapköre az egy ilyen középpontú két egységsugarú kör. Jó? Ebbe is rajzolhatom már. Mert nem annyira rossz az ábra, hogy semmi se érintsen. Jó, szóval, ha belátom, hogy ez is egységsugarú, akkor az érinti az inverzió alapkörét, és akkor a képe az eredeti XY egyenes pedig érinteni fogja a háromszögbe építést. Úgyhogy már csak ennyi hiányzik, amit itt az elején is mondtam, hogy itt valami egységsugarú körök meccéspontjaival valamit babrálunk, akkor abból egységsugarú kör lesz. Ugye ez az állítás igazából. És hát ez pedig meggondolható inverzió nélkül, szerencsére. Egyszerűen vektorokból kijön. Lecsupaszítva maga az állítás az úgy hangzik, hogyha K1, K2, K3 köröknek van egy közös pontja, és mind egységsugarúak, akkor a második meccéspontjaik által meghatározott kör is egységsugarú, amit itt az elején kékkel mondtam. És ebből már következni fog az, hogy itt minden egységsugarú, mert itt bármely három kör ugye átmegy egy közös ponton, mert mindegyiknek tartalmazni kell az inverzió középpontját, hiszen itt erről a hat egyenesről beszéltünk. Mindegyik tartalmazni fogja, és aztán mindig olyanokkal megyünk tovább, ami az előbb vizsgált három körnek a három másik meccéspontján megy át. Jó, és akkor ez hogy néz ki vektorokkal ez a bizonyítás? Ugye ott kezdődik, hogy ezek a középpontok a meccésponttól egységnyi távolságra vannak. Tehát maguk a középpontok is egy egységsugarú kört határoznak meg. Ez oké. És hogy ez a hatszög, ez olyan, hogy a szemközi oldali párhuzamosok is egyenlő hosszúak. Mert
Mert hogy rombuszok. Igen, mert hogyha ebből a pontból vagy ebből a pontból megyek a két körnek a két közös pontjához, akkor egyforma nagyságú szakaszokat kapok. Ez is egy rombusz, ez is egy rombusz, ez is egy rombusz. Nem muszáj vektor szót használni, de igen, ez nem is felírható. Jó, úgyhogy ebből következik, hogyha ennek a hatszögnek a minden második pontjai egy egységsugarú kört alkotnak, akkor a másik három is, hiszen azok meg egymásnak középpontos tükörképei. Na és akkor, hogy tisztességesen a végére érjünk, itt a három zöld körről tudtuk, hogy egységsugarú. Most láttuk be, hogy a kék is egységsugarú, a középső kék. És akkor tudtuk erről a két pirosról is, hogy egységsugarú, és a szaggatott vonalról akartuk belátni, hogy egységsugarú. Most mi kell hozzá? A szaggatott vonalakból álló kör az átmegy a piros-kék, és meg a piros-piros, igen. Tehát ennek a három körnek, amik itt metszik egymást egy pontban, igen, nem mindig ez a közös metszéspont, ezek itt metszik egymást egy pontban, és ezek a további metszéspontjai, az azokon átmenő körről beszéltünk, úgyhogy akkor ez a tétel miatt szintén egységsugarú, vagy segédtétel. Ez az utolsó két dolog, ez ilyen egy-két extrém feladat volt, amire ki tud futni az inverzió. Nyilván, ha ezekhez el akarjuk jutni, akkor azért van előtte nem csak az akronómikus szerkesztések, hanem van előtte egy-két olyan köztes feladat, ami úgy feladat, tehát aminél alkalmazni kell valahogy az inverziót ahhoz, hogy egy adott szerkesztés, egy adott bizonyítást megkapjunk. Ehhez én nemes egyszerűséggel a fazekasnak a matkönyvét szoktam használni, mert ott azért elég sok feladat van, elég jól összeszedve. Itt a geometriának a 11-12-es évfolyamában a harmadik fejezet az inverzióról szól, és akkor tényleg itt végtelen sok mindenből lehet választani, hogy most bizonyítást szeretnék, könnyű bizonyítást, nehéz bizonyítást, ami még egy számomra kedves példa innen, hogy ez ilyen játékos, és ezért az én diákjaim is meg szokták tudni csinálni, az ez. Hol van hozzá a feladat szövege. Határozzuk meg, hogy ezek közül az ábrák közül, igen, itt van, kössük össze az első ábrán azokat a részábrákat, amelyek megkaphatók egymásból inverzió és egybevágóság segítségével. Tehát, hogy mik lehetnek azok, amik egymás inverz képei, és akkor itt illeszkedés néz elsősorban a diák, hogy akkor itt hány objektum van, és azok építik, vagy metszik egymást, és hogy, és aztán kiderül, hogy azért ez nem teljesen elég, tehát itt még másfajta viszonyt is kell nézni. El szoktak ezzel. Tehát ez egy olyan feladat, amihez van kedvük, mert el lehet vele vagrálni. Látják, hogy kell elindulni, nem egy teljesen elméleti száraz valami. És mégis úgy gyakorlati tudásra tesznek szert az inverzióval kapcsolatban. De belinkeltem a prezentáció végére ezt az oldalt is, úgyhogy aki majd onnan nézi, az közvetlenül is eléri, de azt mondom, megtalálható. Ennyi igazából. A rendkedvéért köszönöm mindenkinek, és akkor itt lesznek azt, hogy mindent használtam. Van-e bárkinek kérdése? És egy megjegyzés, hogy ez is az, hogy ez egy tétel, amit a még véletlenül tudok, mert a 99-es diákoknak ez a logója, munkeres diákoknak, és most megbíztam, a románok szerint ez a titeika tétel, vagy az ötlejes probléma. Ez más, van egy második. És azt én nekem totál meglepett, hogy az ötlejes problémának az ábráját invertáljuk, akkor meg ezt az árulási tételt kapitálom. Minden összefügg. Tessék. Átlagos csoportban van, ugye egy spektrum átlagos csoportban hány órát százunk erre a témára? Sokan, 3 hét legalább, ami az 12 óra, de lehet, hogy akár 20 is. Szóval, hogy
elszöszmötölünk vele, elvacakolunk. Igen, kell rá időt szállni, én azt gondolom, tehát a 15 óra az gondolom minimum, az elején a definíció, ahogy elértünk egy az inverzióhoz, főleg, hogyha a körbevaló kitűzést is belevesszük, azzal mondjuk lehet, hogy 3 órát elég, mert az valahol mégiscsak inkább mese vagy szórakozás, és ne csak azzal teljen az idő, de itt az inverzióval is a tulajdonságokat rendesen bizonyítani, amiről az elején beszéltem, apró szerkesztések, ha jön egy-két köztes feladat, meg aztán egy ilyet se egy tanóra felépíteni, tehát igen, valahol 15 és 20 között, mert ha meg több, akkor én meg már azt érzem, hogy elfáradnak benne. De ez lehet, hogy csak az én érdekeltségetemhez igazodik. Jól, nem tudom. Második. Ha nincs, akkor további szép napot kívánok mindenkinek, és